Sziasztok! Ez itt az első Mindset Podcast adás. Ma Ács Zoltánnal, az Ács Consulting Kft. Alapítójával és ügyvezetőjével fogunk beszélgetni gondolkodásmódról, értékekről, vállalkozásról, kudarcról és a talpra állásról. Itt van a stúdióban velem műsorvezető társam Székás Gyula, és mai vendégünk Ács Zoltán, én pedig Mózes Gergely vagyok. Szia Zoli! Köszönjük, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Sziasztok, srácok, megtiszteltetés. Szeretettel köszöntünk téged. Szeretnék egy nagyon egyszerű és könnyed kérdéssel kezdeni, mégiscsak ez az első adás egy ilyen laza felvezetőt. Ha egyetlen dolgot változtathatnál meg a világon, mi lenne az? De izgalmas kérdés. Ha egyetlen dolgot változtathatnék meg, ismerjék meg Istent jobban az emberek. Miért? Azt gondolom, hogy lehet Isten nélkül élni, de az én hitvallásom szerint, hát nem mondom, hogy értelmetlen, csak sokkal nehezebb. Az a kérdés jut erről eszembe, hogy neked mit jelent a hit? Mert hogy olyan sokan vagyunk, és szerintem ez az első dolog, amikor bárkivel beszélgetünk, hogy elkezdünk szót tisztázni, vagy legalábbis én szoktam erre törekedni, mert hogy a szótárunkban nem feltétlenül ugyanazt jelentik a dolgok. Neked mit jelent ez a szó, amikor kimondod, hogy hit? Sokszor gondolkodtam azon, hogy például engem milyen verseny előtt, vagy mit tud kiemelni egy embert a tömegbe. Szerintem a hit az egy olyan dolog, ami ki tudja az embert emelni a tömegből, különlegessé tudja tenni, vezetővé tudja tenni, és ha valóságosan éli meg a hitét, és a életének a középpontjába a hitén keresztül megtalál valamit, amire stabilan tud állni, az az egész életére egy óriási hatása lesz. És igazából most úgy jobban belegondolok, a hívő embert, akinek mély, stabil hite van, valahogy rögtön meg tudjuk különböztetni a többi embertől. Valahogy fény van körülötte, meleg van körülötte, vonzza az embereket, és valahogy azt látom, hogy még a családok is erőteljesebbek, stabilabbak, és hát azt gondolom, hogy hit nélkül győztes életet nem lehet élni. Ez egy érdekes kérdés, és erre majd mindjárt szerintem vissza fogunk kanyarodni, de még egy dolog eszembe jutott, és lehet kicsi darásfészekben nyúlok vele, de engem akkor is érdekel. Nem vallásosnak, hanem hitben élőnek mondod magad. Mi a különbség a kettő között számodra? Maga a vallás, azt gondolom, hogy a hagyományokra épül. Ugye fontos a hagyományok, de azt látom, hogy csak maga a vallás nem tud egy emberi életet drasztikusan megváltoztatni, és nem tudja mindennapok szintjén odaadni azokat az erőforrásokat, amire igazán szükség van. És azt gondolom, hogy a hit és a vallás két különböző dolog, mert a hit az azt gondolom, hogy egy élő dolog, az egy személyes kapcsolat. Míg maga csak a vallásosság nem biztos, hogy meg tudja azt adni, amire egy ember úgy igazán a lelke mélyén vágyik. Nem tud olyan stratégiákat, erőforrásokat adni. Azt gondolom, a hit az egy sokkal erősebb, az valahogyan valóságos. Egy kicsit visszatérve arra, amikor most is mondtad ezt a győztes életet, ugye van egy olyan mondásod, hogy nem a sikeres életre, hanem a győztes életre kell törekedned. Hogy szerinted mi a különbség a siker és a győzelem között? Ez izgalmas, mert én ezt az üzenetet a mentoromtól kaptam, és ez nagyjából 1,5 éve, és ez valahogy ilyen szlogenemmé vált, azonosultam vele, közvetítem, akár a vállalkozóknak, cégeknek, ahol dolgozom, akár a közösségembe, hogy mi a különbség? Hát ugye élhet úgy is egy ember élhet úgy is sikeres élet, hogy egyébként borzalmasan rosszul érzi magát benne. Hogy agyonnyomja ez a siker, rájön, hogy nem is ezt kerest, és ami látszólag sikeres életnek tűnik, nagyon sokszor látjuk egyébként ma médiában is, a közéletben, hogy ezek a sikeres életek, mint a kártyavár omlanak össze. És csak maga a sikert keresni, az egyfajta hajhászás is lehet, ami egyfajta kábítószer is az embernek, és ugye folyamatosan stimulálnia kell. Viszont a győztes élet az szerintem egy nyugalmat ad. Ott már nem rohangálnak az emberek össze-vissza, ott megélik minden nap az, hogy győzelemről győzelembe járnak, és az élet minden területére kihat, mert nagyon sokszor látok sikeres embereket, hogy amiben ő sikeresnek látjuk, abban nagyon klassz minden, de egyébként az életének különböző területe még romokban vannak. Győzteset azt gondolom, hogy ez egy teljes élet, és igazából minden nap meg kell harcolni, és életünk végén fogjuk majd szerintem tudni azt elmondani, hogy ez az élet egy győztes élet volt. Tehát igazából ez egy életre szóló játék, én azt gondolom. Nem lehet benne megpihenni, vagy azt mondom, hát én most győztem, tehát ezt így nem lehet kijelenteni, ez egy életre szóló játék, azt gondolom. Hogy lehet győztesnek lenni? Mert hogyha győzelemről beszélünk, az első dolog, amikor beszélgetek valakivel, valakinek eszébe szokott jutni, az az,
hogy akkor valakit legyőztem. Mitől lesz valaki győztes? Hát itt egy nagy kulcsot, de szerintem magadat kell legyőzni. És napi szinten, tehát napi szinten döntéseket kell hozni. Például ma egy picit fáradtabbnak éreztem reggel magam, és mivel hideg terápiát csak, és úgy reggel nem esett jól, hogy mondjuk elfordítsam a csapot. De már ez egy nagy győzelem volt, amikor el tudtam fordítani a csapot, és hideg vízbe megcsináltam azt az 1 perces reggeli zuhanyzásomat. Tehát ilyen apró dolgokból fog ez egyébként, én azt gondolom, összeállni a győztes élet, és magamat kell benne legelőször is legyőznöm. Az önfegyelem, azt gondolom, hogy ez egy óriási erőforrás és egy lehetőség egy embernek, hogy győztes életet éljen. Ugye sok mindent megtehetünk, de ott lesz a kulcs, hogy mi az, amit tudjuk, hogy nem kell megtennünk. Igen, ez a lehetőségek zavarában élünk mostanság, és ez egy nagyon fontos dolog, hogy meg tudjuk határozni, hogy mi az, amit meg kell, és amit nem kell megtenni, és hogy honnan érkezik ez egy külső nyomás, vagy egy belső motiváció, inspiráció hozza ezt a dolgot. Ez egy nagyon fontos dolog. Voltak, vagy vannak példaképeid mostanság, vagy régebben, gyermekkorodban? Ugye példaképek, én azt gondolom, hogy nagyon fontos. Ugye Tony Robbinsnak szerintem egy nagyon nagy tanítás, hogy minták alapján tanulunk. Például vállalkozói mastermindjaimban, ugye ezt nagyon-nagyon hangsúlyozom, hogy azért vannak körülöttünk erőteljes nagy cégek, nagy vállalkozók, nem azért, hogy lehassaljunk előttük, vagy térdre boruljunk, hanem hogy tanuljunk tőlük, hogy ők hogy csinálták. És nagyon fontosak a példaképek. Én is nagyon-nagyon folyamatosan igyekszem példaképeket állítani a közösségen, a vállalkozók elé. Nekem a legnagyobb példakép egyébként Jézus. Ugye fontos, hogy a példaképednek az élete mennyire másolhat, és az életének minden területe vajon olyan, amivel te azonosulni szeretnél. De egyébként tréneri példakép, és például Simon Sinek, ugye, aki azt gondolom, hogy a modern managementnek az egyik legnagyobb hatása alakja, nagyon-nagyon szeretem, a könyvei ugye első helyen vannak a könyves polcomon. Van, és hát vannak élő legendák is, akiket van szerencsém testközelből vezetni, együtt dolgozni velük. Számtalan ilyen embert tudnék egyébként mondani, akikkel én dolgozok is együtt, és hatalmas példaképém. Nagyon sokat köszönhettem nekik az elmúlt években. Amikor azt mondod, hogy példakép, akkor nekem az a kép ugrik be először, hogy van egy helyzet az életedben, és megkérdezed magadtól, hogy ő mit tenne. Ezt már nem is tudom, hogy valamelyik könyvben olvastam. Te a példaképeidet, azt, ahogyan ők élnek, hogyan használod, vagy építed be a mindennapjaidba? Egyébként nekem van erre egy nagyon jó módszerem, és egyből belém hasonlít az egyik legnagyobb példaképem, Joel Osteen, egy houstoni prédikátor, és nagyon sokszor az elmúlt 6 évben, ugye én egy karrierváltás, és elmúlt 6 évben nagyon sokszor megkérdezem, hogy Joel Osteen ezt megtennie. Amire mondjuk én készülök, vagy megtenni. És ez nagyon sokszor segített, hát gondolom nem tenné meg, de van egy még erősebb sztorim, nagyon sokszor meg szoktam azt kérdezni, hogy az az Ács Zoltán, aki én válni szeretnék, ahol látom magam 5 év múlva, vajon az megtennie majd 5 év múlva, aki én válni szeretnék, hiszen folyamatosan fejlődés, én is követek egy ideát, hogy kivé szeretnék válni, vajon az ember megtennie a jövőbeni Ács Zoltán, és sokszor hozok így döntéseket, hogy a jövőben hozom meg a döntést, nem a jelenemben. Ez nekem egy nagy stratégiám, meg nagy segítség. Ki is rázott a hidegettől, amikor mondtad egyébként, hogy a jövőben éned. Tehát jól értem, hogy akkor tulajdonképpen igyekszel saját magad példaképévé válni, és abba az irányba törekszel, ahol saját magad példaképe lehet? Hát, vagy a jövőben éned? Talán én ezt megfordítom, hogy talán hiszen egy hatalmas felelősség, ha embereket vezetünk, és ezt én nagyon sokszor megéltem azt ebben a 6 évben, hogy belegondoltam abba, hogy vajon azok az emberek az én döntésemtől mit fognak érezni. Hogyha most ő itt lenne velem, mondjuk az a több ezer ember, itt vezetek, és azt mondanák, hát figyelj Zolikám, ez azért nem biztos, hogy ez egy jó döntés volt, vagy ez nekünk tetszik, és hogy vajon vállalnád-e mindenki előtt, sőt, odaig megyek, akár a gondolataidat vállalnád-e minden ember előtt, amikor, hiszen ugye van a nyilvános életünk, van a magánéletünk, tehát ez nagyon-nagyon fontos, hogy ennek azt gondolom, hogy nagyon harmonikusan együtt kell működnie. Úgyhogy példaképpén igazából mindig szerettem volna, hogy én is lessek példa embereknek, szerettem volna embereket inspirálni, és hát a gyermekeim is azért ebben, ugye 3 gyermeke van, nagyon nagy segítség, hogy jó döntéseket hozzak,
és hogy ők hogy emlékeznek majd rám, milyen történeteket mesélnek, amikor én már nem leszek. Vagy nagyon sokszor elképzelem azt, hogy amikor már nem leszek, megállítják majd a gyermekeimet az utcán, vagy az unokáimat. És ezek figyelj, az édesapád hatással volt rám. Segített jobbá válnom, segített az életemnek egy területén. Talán ez, amikor magamra gondolok, ilyen módon gondolok magamra, mint példaképre. Nagyon, nagyon szép gondolat, és ehhez egy kicsit kapcsolódnék, hogy mi az a 3 alapérték vagy vezérlő érték, ami szerint éled az életedet, mert itt már 1-2-t, mint hogyha hallottam volna, de hogy így kíváncsi lennék, hogy mi az a 3 érték, ami szerint éled az életed. A legfontosabb alapérték egyébként, ami nekem minden gyökerezik, mert szoktam is javasolni vezetőnek, találjanak valamit, amire az életüket építhetik. Nekem a keresztény hitem az, amire én építem az életemet, nekem ez az első számú érték. Ebből indul ki minden, és hát itt már persze, ha megvan ez a fő értékrend, azt gondolom, amire építed az életedet, onnan már, hiszen az megadja az irányt, hogy mi lesz értékes, mi felé kell mozognod, és innentől kezdve, hogy erre felépíteni a hitemet, a család, ugye egy óriási érték nekem, szolgálat, ugye ez is mind ebből gyökerezik, ha azt mondom, hogy még olyan, mik azok az értékek, még óriási érték nekem a családom, a szolgálat, hogy embereket szolgálhatok, ezek amikre, de minden az első számú értékrendemből indul ki. Amikor szolgálatról beszélsz, ott pontosan mi az, amire gondolsz? Hogyan szolgálod te az embereket? Milyen gondolatok vannak ezzel a szóval kapcsolatban a fejedben? Ugye nekem 2017-ben egy perspektívaváltás hozott egy áttörést az életemben. Ugye egy sikeres vállalkozói létem volt, ami aztán ugye egy nagy törés szenvedett, és ott rájöttem 2017-ben, hogy igazából eddig bármit, amit tettem, a Ács család jólétéért történt, vagy ugye az édesapámmal ugye vállalkozásokat építettünk, és azt gondoltam 2017-ben, hogy olyan sokat olvastam az elmúlt években arról, hogy egy embert azt tud felemelni, hogyha másokat felemel. Hogy a szolgálat lesz az életnek a lényege, ahogy például Simon Sinek fogalmaz, és úgy voltam vele, mi lenne, hogy ezt kipróbálnánk, még ilyet nem csináltunk, hogy nem magunkat tesszük az első helyre, hanem az embereket. Hogyha valóban elkezdünk emberi életekbe fektetni, és hát azt gondolom, ugye a gyümölcseiről ismerik meg a fát, én azt gondolom, hogy 6 év után tudom demonstrálni az életemben, hogyha egy szolgálatot tesszük az első helyre, hogyha az ügyfeleink a legfontosabb emberek az életünkben, a családunk után, hogyha folyamatosan felébredünk éjszaka azon, hogy nekik hogy tudunk egy jobb dolgot adni, hogyha időt, energiát nem sajnálunk abba fektetni, és még a családunkkal is meg tudjuk ezt értetni, hogy mennyire fontosak azok az emberek, akiket szolgálunk, akikért érdemes nekünk reggel szenvedéllyel felébredni. Hát azt gondolom, hogy ez jelenti azt, hogyha egy szolgáló életre tesszük a fókuszt, akkor az minden területén egy óriási kiteljesedést tud hozni az életünknek. Hol volt az a pont az életedben, amikor erre ráébredtél? Nekem ott 2017-ben, amikor eldöntöttem, hogy fel fogok építeni egy tréner, coaching karriert, akkor nem is volt az, hogy most ebből tanácsadó cég lesz. Ugye nagyon a elején volt ez még akkor is, nagyon pici lépésekkel indultam el, de akkor ott azt gondoltam, hogy Isten abban fogja örömét lelni, hogyha embereknek tudok segíteni jobbá válni és közelebb kerülni hozzá. És ez nekem egy drasztikus felismerés volt, hogy ezt fogja tudni meghozni az áttörést az életünkbe, hiszen akkor már nagyon évek óta reménytelenségben, szegénységben, egy ismeretlenségnek a mocsarába voltunk. És nekem ott 2017 őszén jött az a felismerés, hogy ez fogja meghozni az áttörést, és ez egy olyan dolgot szeretném, hogy csinálom, még egész életem végéig kitart. Hogy ne kelljen karrierváltásokat csinálnom, hanem egy flowba tudjam végigélni az életemet, és igazából 19 lapot húztam, mert úgy voltam vele, ezt még nem próbáltam. Nézzük meg, hogy nem ez volt eddig egy rejtett ajtó előttem. Igen, ennyire mélyen érintett engem is. Mi volt a legnagyobb kudarc, amit megéltél valaha az életedben? Igazából könnyű a válasz, hiszen oly sokszor újraéltem ezt, és oly sokszor meséltem erről, hogy igazából
9-10-ig tévedhetetlennek hittem magam. Én egy egyszerű lakótelepi srác voltam Debrecenben, aki 93-ban már vállalkozóvá vált, és egy nagyon sikeres vállalkozó voltam. Ugye élelmiszeripar területén voltunk, szállítmányozás, aztán jól sikerült a váltásom 2001-ben, ugye ingatlan projektekkel kezdtem foglalkozni, Marbellán nyaraló volt lent, ott töltöttem a teleket. Tehát ez egy izgalmas élet volt. 2008-ban pedig megismertem a feleségemet. Tehát úgy nézett ki, hogy ez egy legendásan jó sztori lesz. Aztán volt egy ingatlanválság 9-10-ben, nem tudom, így ismerőse, de hát az úgy megrengette a világot, többek között belőlem földönfutót csinált. Tehát 2010-ben gyakorlatilag volt egy pont, ahol sétáltam, és azt mondta, hát most hajléktalanná váltam. Tehát elveszítettem az ingatlanokat Budán, Debrecenben, Marbellán. Gyakorlatilag nagyon gyorsan, 9-10 hónap alatt veszítettem el minden pénzügyi és ingatlan befektetésemet, és ott maradtunk a feleségemmel ketten, egy ponton nem is volt hol laknunk, egy üzletember adott egy szolgálati lakást nekünk 9 hónapra, amíg talpra álltunk. Tehát Debrecenből nagyjából 24 óra alatt költözködtünk el, hogy azt a lakást albérlőnek tudjam kiadni, hogy ne vigye el a bank, és ez volt a legnagyobb kudarc. Nagyjából 7 évig telt, mire én ebből feltápászkodtam. Nagyon nehéz volt, mert a kisfiam megszületett 2013, és volt olyan nyár, hogy nem tudtunk még a Balatonra se eljutni. És ott feküdtem a tetőtérben, emlékszem, a lakunk, ugye nagyon meleg volt még éjszaka is, és azon gondolkoztam, megint jön egy kánikulai hétvége, előtte a nyarakat Marbellán töltöttem, és a fiamat még el se tudom vinni még a Balatonhoz se. És ez egy óriási szégyenérzet volt, egy kudarcérzet, feleségem szemében nem mertem belenézni. Volt, hogy azt hazudtam, hogy nekem van valami munkám, találkozóm, és csak elmentem reggel, hogy ne érezze, hogy csak úgy otthon ülök, és csak lődörögtem az utcákon. Tehát borzalmas élmény volt, hatalmas kudarcnak éltem, és nagyon nehéz is volt visszaszerezni az önbecsülésemet, és újra felállni. Tehát ez volt életem legnagyobb törés, amit sose szeretnék újra élni, és egyébként akkor 600 000 eurót veszítettem körülbelül azon a válságon. Ma azt gondolom, hogy 6 millió eurót is fizetnék ezért a tapasztalatért, hiszen ebben gyökerezik, azt gondolom, minden, amit elértem, hogy ebből fel tudtam állni, és én minden egyes nap azon vagyok, ez inspirálja más embereket is, hogy bármilyen nehéz helyzetben vannak, mindenből van kiút és fel lehet állni. Mikor volt az a pont, amikor ebben a válságos 7 évben érezted, hogy igen, tehát hogy van kiút? Mert hogy először ugye, hogyha megnézzük mondjuk egy dologban válságnak a szakaszait, akkor az elején még ott van a tagadás, aztán utána elkezdünk másokat hibáztatni, aztán saját magunkat hibáztatni, aztán jön ez a teljes feladás. Mi volt az a pont? Történt veled valami, bármi, belülről változott valami? Mi történt? Igazából hosszú évekig én csak kerestem magamat, egy ilyen túlélő üzemmódban voltam. Tehát értékesítésbe elmentem dolgozni, mert ugye minden anyagi befektetés nélkül hozzá tudtam jutni bevételhez. Egyfajta szabadságfaktor, hát visszagondol a szegény feleségemet, még Bukarestbe is kiköltöztettem a családot 2013-ban, úgyhogy a fiam Erdélybe tanult meg járni. Tehát komoly kihívások elé állítottam a családot is, mert mindig kerestem a kitörési pontot, és ott 2017-ben jutottam el oda, hogy valami teljesen más kell csinálnom. Tehát azt éreztem, ha ugyanezt forszírozom még 6 évig az értékesítést, lehet, hogy még 10-20 év el fog telni, és elment mellettem az élet. És mélyen elkezdtem abba belegondolni, hogy kizárdok, hogy Isten egy ilyen szürke, hanyatló életet akar nekem adni. Tehát visszanyúltam a hitemhez, elkezdtem úgy látni magam, ahogy Isten lát engem. Hogy biztos, hogy nem egy ilyen lesajnált, a családja által is lesajnált, bukott emberként kell élnem. És 44 évesen úgy döntöttem, hogy újra írom a családunk történetét is. És ez volt az, amikor, és ott gondoltam, hogy teljesen máshogy, csak úgy tudtam, új készségekre kell szert tennem. Beiratkoztam egy business coaching iskolába, úgyhogy akkor nekem nem volt 680 000 forintom egybe. A tulajdonos megengedte, hogy elkezdjem a tanfolyamot, és mire végeztem ICF coachként, addig kellett kifizetnem részletekben. Tehát éreztem, hogy nekem fejlődnöm kell, tudást kell szereznem, új készségekre kell szert tennem, hogy egy más típusú tevékenységben kipróbáljam magam. Hogy tartod ki melletted a feleséged? Azt mondtad, hogy már nem hittél magadban, hogy elvesztettél mindent, tehát hogy tényleg semmi nem volt ott.
Mi volt szerinted annak a kulcs, hogy túlélte a házasságotok ezt a válságot? Én ezt mindig mondom egyébként, hogy egyszer erről elkezd beszélni, annak szerintem nagyobb ereje lesz, mint amit én bármit is csináltam ebben a 6 évben, mert nála nagyon mély titkok vannak ebben, úgy gondolom, itt szerintem főleg nőknek lesz nagyon izgalmas tanítás. Egyszer én megkérdeztem, ugye a kedvenc étteremben évekig nem tudtunk eljutni ez ott a Bazilika, Szent István Bazilika környékén, és egyszer ültünk ott, és már akkor tudom, van egy pont, amikor érzed, hogy most már ez megvan, ez a történet, ez nagyjából olyan 2019 év végére datálám, 2020, hogy érzed, hogy ez most már megvan. Ez meg lesz, megérkezett cashflow-ba is, befektetési piacra vissza tudtunk térni, és akkor én elvittem és megkérdeztem, hogy nem lépett ki ebből az egész történetből egy gyönyörű nő, fiatal is, miért küzdötte ezt velem végig? Ugye 2013-ig gyermekünk se volt, és akkor mondta, hogy igazából mindig tudtam neki reményt adni. Hogy azt látta, hogy úgy mindig azért valahogy arra törekedtem, hogy legyen egy jobb életünk, hogy nem adtam fel, és emiatt tartott ki. Mert én is visszagondolva nem lettem alkoholista, nem kezdtem drogozni, nem kezdtem el rombolni a családot, hanem igazából kerestem a kiutat, és valószínűleg ez neki egy szánnivaló, szomorú történet lehetett évekig nézni, de valószínűleg ez volt a kulcs, hogy látta, hogy azért nem adom fel. Nagyon, nagyon, nagyon szép, erős és szép történet ez, mert biztos, hogy megélni ezt az egészet nem volt egy egyszerű dolog. Hát meg gondold el, hogy mennyire erős szövetség ez, ami egy ilyen válságot tényleg képes kibírni. Mikor azt látom, hogy kapcsolatok olyan dolgokon tudnak tönkre menni egyébként, amik jelentéktelenek és nem számítanak, és van egy emberi történet, van egy emberi nagyság, ahonnan tényleg történik egy visszaesés, egy olyan mély zuhanás tulajdonképpen, ahol, hogyha saját magamból indulok ki, ott nem csak arról szól ez az egész, hogy anyagilag, hanem ahogy Zoli is elmondta az előbb, ahol tényleg olyan mélyre kerül az ember, elveszíti a saját hitét, nem tudja úgy látni igazából az összes többi embert maga körül, és van mellette valaki, ott van a házasság, mint egy alap, ami tényleg végig ott marad. Ez egy nagyon-nagyon erőteljes szövetség, ahogy én ezt érzem. Biztos, hogy ez egy nagyon fontos dolog, már hogy most visszapörgettem a fejembe pár ilyen igaz történeten alapuló filmet, mindig úgymond a főhős mellett ott van valaki, egy társ, egy támogató ember, és ez egy nőnél egy férfi, a férfinál egy nő, tehát hogy ez a fajta szövetség, ez biztos, hogy egy szükséges dolog, hogy meglegyen az életben, és ez egy nagyon csodálatos dolog, hogyha ezt az ember minél előbb meg tudja találni, de ha jól tudom, akkor te úgymond viszonylag a mai szemlélettel nézve viszonylag későn találtad meg így is a feleségedet, mégis azt érzem, mintha már tinédzser korotok óta együtt lennétek, hogy ezt hogy élted meg ezt a dolgot, hogy úgymond későn találtad? Tehát, hogy ez benne volt a fejedben, hogy kerestél tudatosan magad mellé egy társat, vagy egyszerűen türelmesen vártad, és egyszer csak ott volt az életedben? Ez hogy volt? Ez érdekes, mert visszagondol, nekem nagyapám egy nagy példaképem. Szoktam is róla beszélni, hogy volt az első vállalkozó a családban, hogy egy fantasztikus szabóműhelye volt. Úri szabó volt még Debrecenben a háború előtt, egy nagyon nagy jólétet teremtett a család, egy gyönyörű kertesházat vásárolt, a Simonfi utcában, a belvárosban volt egy üzlete, motorozott, és úgy nézett ki, mint egy angol lord. És ő nagyon későn nősült, tehát utólag későn 33 évesen vette el nagymámat, de most én 36 évesen ismertem a feleségemet, ugye 2008, és ugye rá egy évre volt az esküvőnk, tehát most már 14 éve vagyunk házasok, 15 éve ismerjük egymást, ugye 3 gyönyörű gyermek, tehát hogy mondom, hogy tehát tényleg, hiszen ő tinédzser volt egyébként, 21 éves volt, amikor én megismertem, és ez amúgy nekem is van egy ilyen érzésem. Igen, azért, hát na. Mint hogyha csak hát én már nem voltam annyira tinédzser, és én mindig mondtam, hogy én is majd ki fogok várni, mint nagypapám, pedig édesapám 21 évesen én már neki megvoltam, tehát apu-anyu nagyon fiatalon kerültek össze, de ezt a mintát valahogy, milyen nagypapámat én nagyon szerettem, rajongtam érte, elképzelni, ez a minta ott volt a fejemben, hogy na majd én is kivárok. És hát igazából én mindent azt gondolom, úgy ki akartam facsarni az életbe fiatal, és ezért is úgy 33 éves koromig, amit csak lehetett, a Riói Karnevára utaztam már 20 pár éves, hogy ez hogy fiatalon vállalkozó voltam, és jólétet teremtettem, ugye igazából ez jelentett egy olyan aranyfű életstílust, amiben én nagyon jól éreztem magam, és nem is nagyon akartam
kiszakadni belőle, utaztam a világ számtalan pontján, randevúztam különböző nemzetiségű hölgyekkel, tehát ez egy tök jó sztori volt nekem, amit persze nagyon nem bánok, hogy fel tudtam adni, és 36 évesen, azt gondolom, visszagondolva ez jó, hogy azért tudtam váltani, és felismertem egy lányban azt, hogy ő vele sokkal jobb lesz, mint egyedül bármilyen látszólag ragyogó élet volt. Hát le nem cserélem egy napját se ennek a mostani életemnek, annak a 15 vagy 20 évére. Picit visszaugranék, mert sokadjára följött már egyébként nagypapád, apukád, meg az, hogy nagyon fiatalon kezdtél vállalkozni. De mikor kezdtél el vállalkozóként gondolkodni? Mert hogy mikor kezdtél vállalkozni, az egy dolog. De a vállalkozói gondolkodásmód mikor érkezett meg? Én azt gondolom, hogy most itt a minták azért egy elég erősen fel fognak jönni a beszélgetésbe. Ugye nekem volt egy nagybátyám, édesanyámnak a bátyja, ugye, aki nekem egy hatalmas példakép volt. Ő egy vállalkozó volt, egy nagyon-nagyon sikeres vállalkozó volt, Kelet-Magyarország egyik leggazdagabb embere, volt kastélya, volt több száz lova, 500 hektár föld, egy hatalmas szállítmányozási cég, és én pici koromban mindig, amikor ő megérkezett, Tanti bácsát, ott mindig megállt az élet, mindenki köré gyűlt, mindenki őt hallgatta, én meg mint régen a tanítványok, ugye a sztoikusok, amikor tanítottak, ott leheveredtek a mesterek lábai, a tanítványok, én kvázi úgy kell elképzelni gyerekként, hogy a fotelnél leültem a szőnyegre, és őt hallgattam, nekem ő volt a példaképem. Hát annak idején megállt a Vénkertbe egy Hondával, hát 3 nyugati kocsi volt Debrecen 80-as években, hát nagyobb feltűnés keltett, mint most egy UFO leszállna Békás megyere. Tehát és nekem ez megtetszett, ez az életstílus, amit ő tért. Láttam, hogy utazik, hogy jól érzi magát, sokkal több mindent telt meg, mint más ember, akik akkor körülöttem. Értek, hogy megmutatott egy másik világot, ami nekem tetszett. És én az ő hatására döntöttem el, hogy vállalkozó leszek. Érettség után rögtön hozzámentem dolgozni, szüleim nagy bánatára nem is tanultam tovább, hanem azt mondtam, én vállalkozó leszek, mert volt egy minta előttem. Mi volt a legjobb tanács, amit valaha kaptál? Egyszer mondta nekem egy lelkipásztor, hogy 2 dolog határoz meg egy férfit, hogy mi a munkája és ki a felesége. Így hirtelen most ez jutott eszembe, pedig rengeteg jó tanácsot kaptam a mentoraimtól, még ügyfeleimtől is, én nagyon szeretem az oda-vissza tanulást, de talán ez volt, ami az én életem, és azt gondolom, hogy ez ez egy nagyon meghatározó dolog lett nekem is az életemben. Hát ez egy annyira erős mondat volt, hogy akár most haza is mehetnénk. De azért még nem megyünk haza. Nagyon egyet tudok érteni. Igen, és akkor itt csatlakoznék arról, hogy mit gondolsz a munka magánélet egyensúlyról, hogy egyáltalán létezik ilyen, vagy ha igen, akkor az neked hogy van a fejedben? Igen, a magánélet, és ezt mondjuk itt írtam a vicc, amikor 2 csiga nézeget át a strádán, hogy az egy gyere, menjünk át, ne felejtsd, oda születni kell, tehát a munka magánélet, és érzékeny téma, és ez annyian foglalkoznak vele. Én azt tudom, hogy 2017-ben, amikor elindítottam ezt az egészet, tudtam, hogy semmi mással nem fog tudni kiemelkedni, csak a kemény munkával. Nem beszéltem nyelvet, nem voltak diplomáim, tehát semmi olyan különleges képességem nem volt, amire fel tudtam volna építeni a vállalkozásomat. Egyet tudtam, hogy sokkal szívósabb vagyok, mint az átlagember, és nagyon nagy a munkabírásom, és ez persze Istentől kértem egészséget, mert tudtam, hogy ez kemény menet lesz ezt az egészet megfordítani, mert például édesapám volt 2000-ben, amikor egy törés volt ott a vállalkozásban, ő például alkoholista lett. Én meg lehetőségként éltem meg Budapestre. Jöttem, és akkor kezdtem el ingatlanokkal foglalkozni. Tehát azt gondolom, hogy a munka, a magánélet egyensúly az egy érzékeny kérdés, de egy pont azért tudunk el vállalkozóként, hogy a melót bele kell tenni. És igazából én azt gondoltam, hogy sokkal úgy szeretnék belenézni a gyermekeim, feleségem szemébe, hogy kimozdítottam a szekerünket a gödörből. És nekünk az volt az első álom, hogy ezt az elején beleültem feleség, és elmondtam, hogy nagyon sokat fog dolgozni. Az első években mondtam neki, hogy annak örülünk, a hétvégén nem vagyok itthon, kemény mondat, tudom, mert akkor a trénert által mi szakmánkban hétvégén foglalkoztatják. Ma már egyedül egy szombatot vagyok hajlandó beáldozni egy hónapban, amikor a saját közösségemmel vagyok, de hát ez 5 év juttatott el ide, ezt sose szabad elfejteni. Az emberek mindig hamarabb akarják kivenni a desszertet már ugye a leves előtt, és ez nem így működik, és én az első 3 évet szoktam, hogy egy vadállat szívóságával dolgoztam. És azt gondolom, hogy az Isten kegyelme és a feleségemnek a feltétel nélküli bizalma volt az, hogy ez nem borult fel. De ettől a tempótól egyébként tudom, hogy valakinek felborul a házassága.
kegyetlen volt, és nagyon mély pontok voltak ebben a 3 évben. A Covid sztori nagyon jó volt, mert lelassított minket, 60 napot otthon voltam, újra tudtuk értékelni, és ez hozott nekem is egy perspektívaváltás, és valószínű, ha ezt csinálom 10 évig, nem lenne családom 10 év múlva. Tehát egy nagyon figyelj kell. Nagyon fontos mondat, amikor otthon vagy, ne gondolj a munkádra, amikor dolgozol, ne gondolj a családodra. Nekem ez egy alap feltevés volt, és ezért tudtam például ugye hosszú, és sokat dolgozok Erdélybe, ott is hatékonnyá válni, de ez nekem egy megállapodás volt a feleségem, hogy nekem erre minimum 3-5 év kell, és nagyon keményen kell dolgozni ebben a 3-5 évben. Én azt gondolom, akkor tréner nem volt, aki többet dolgozott szerintem a Kárpát-medencében, mint én az első 3 évben. Benne volt ebben az, hogy úgy érezted, hogy nincs mit veszítened? Abszolút. Tehát én úgy voltam, mint Cortezék, amikor partra szálltak, felgyújtották a hajókat. Tehát nekem nem volt visszaút. Tehát a semmibe visszamenni, tehát az maga a pokol volt, ami mögöttem volt. Tehát nekem nem volt B-tervem, szoktam mondani. Nekem előre kellett menni, és mindent a hitelességemre tettem fel, és arra, hogy fejlődjek, és rengeteg munkát tettem bele. Tehát nekem nem volt visszaút valóban. Nem volt hova visszamenni, tehát az... Már többször említetted ugye, hogy 3 gyermeked van, nemrég született meg a 3. csöpség. Milyen értékek mentén neveled a gyermekeidet? Izgalmas, hát igen, mert ezt valaki nekem mondja 10 év vagy 50 évesen tologatok majd egy babakocsit egy kis csecsemővel, és az nem az unokám lesz, hanem a újszülött gyermekem, azért azon úgy elmosolyogtam volna, de hát Isten mindig remekül meg tud tervezni váratlan dolgokat is az életünkben. Legfontosabb érték az istenhit. Tehát láttam nagyon klassz vállalatvezetőket az elmúlt években, akik nem tudták az egész vállalkozásnak és az értéknek a DNS-ét odaadni a gyerekeiknek. Bármilyen jól nevelték, vagy jó iskolákba jártak, szétcsúszott a 2. vagy a 3. generáció. És én nekem egyetlen egy reménységem van, hogy a 3 gyerekemnek lesz egy szép családja, egy stabil élete, egy jó karrierje, és ez nem feltétlenül azt jelenti, fiam, futballkapus, hogy ő lesz a Barcelona kapusa. Attól még élt egy boldog életet, hogy mondjuk kapusedző lesz, és gyerekeket nevel. Csak az a lényeg, hogy egy boldog, kiteljesített életük legyen majd. És ebben segítsem őket, hogy megtalálják a tehetségüket, és egy jó életük legyen. Ez mindentől fontosabb. Az, hogy fogják a pénzt kezelni, milyen vállalkozásaik lesznek, kiviszi tovább majd az én vállalkozásaimat. Ez azt gondolom részletkérdés, mert az a fontos, hogy ők jól érezzék magukat, mert ha ebbe benne vannak, és benne élnek, és bele vannak vonva, azt az élet úgy is meg fogja oldani. Viszont én egy garanciát látok, hogy valóban azt az életet lássam az ő életében 20-20 évet látni szeretnék, egyedül az, hogy átadtam nekik azt, hogy Isten a legnagyobb reménységük, hogy higgyenek Istenbe, és ő rá bízzák rá az életüket. És mi minden egyes nap együtt imádkozunk, hát most még úgy jött el, hogy a legkisebb gőgicsél hozzá, de minden este együtt imádkozunk, minden este átadunk, minden héten egyszer összegyűlünk, vasárnap felolvasok a Bibliából, megkérem őket, hogy mondják el, milyen kihívásaik vannak. És először hát mondták, milyen kihívás van az oldába. De találtak aztán is, hogy legyen ez egy megküzdési stratégiájuk, hogy ők nincsenek egyedül a világban. És én ez az egyetlen egy érték, amiben bízok, hogy meg fogja őket tartani, és ez generációkra tovább tudom örökíteni. Egyszerűen nem tudok másan értéket, amire ennyire bízhatnék, hogy segítség lesz nekik. Ha már a generációkat említetted, így nagyon az jön át abból, amit mondasz, hogy igazából egy ilyen mindenen átívelő, generáción átívelő, nem csak bőséget akarsz megteremteni, hanem egyfajta, ha nem is traumamentes életet, de hogy végül is egyfajta egészséges lelkületet átadni. Ahhoz viszont, hogy ez megtörténhessen, muszáj volt a saját életedben ezeket rendbe tenni. Mit csináltál, vagy milyen módszereket használtál, vagy mik voltak azok a dolgok, amik neked segítettek a saját puttonyodban lévő dolgokat kipakolni onnan? Érdekes kérdés, összetett. És talán a legfontosabb volt, hogy felszabadítottam magam az önvádak alól, hogy le tudtam tenni a múltamat, hogy nem hibáztatok senkit, és eljutottam oda, hogy mindenért én vagyok a felelős. Talán azt gondolom, ez egy 0. pont egy ember életében, hogy el tudjon kezdeni felállni az élete. És ott rájöttem igazából, fel kell minden nap 7 milliárd ember különböző időzónákban, és senki sem ébred úgy fel, hogy azon gondolkozni, hogy lehetne Ács Zoltánnak egy jobb élete. Tehát egyedül én fogok azért fel kell, nekem legyen egy jobb életem. Ez amúgy egy hatalmas felszabadító erő is volt. Innen közben rájöttem, hogy senki nem tudja tönkre se tenni ezt az egészet. A 7 milliárdból egyedül én tudom ezt az egészet
elhibázni, és talán ezek az ilyen nagyon erős, ilyen felszabadító gondolatok voltak, amire azt mondtam, hogy ezekbe érdemes belekapaszkodni. Letettem az önvádat. Elkezdtem hinni magamba. Elkezdtem hinni azt, hogy különleges vagyok, és van nálam egy különleges üzenet. Ez lehet nagy képviségnek hangzik, de eljutottam oda, hogy azt gondoltam, hogy van nálam egy olyan különleges üzenet, amire szüksége lesz a világnak. Én hittem, hogy nélkülem nem lenne olyan a világ, amilyenek lennie kell. Hittem abban, hogy Isten egy különleges küldetést bízott rám, és ezek a dolgok kezdtek el ugye a munkával párosul, hogy mindig megtettem, amit meg kell tenni, egy céltudatos ember váltam, megtanultam célokat felállítani, hinni magamban, még inkább elkötelezetté válni az ügyem iránt, az emberek felé. Egyre érzékenyebb lettem az embereknek a kihívásaira, problémáira. Igyekeztem meglátni azt, amit más nem lát. Meg kerestem olyan problémákat, amire lehet, hogy csak én vagyok egyedül a megoldás, és senki nem látja. Nagyon összetett. Én azt gondolom, remélem most volt olyan benne, ami használható. Ezt másoknak is így a puttonyból, amit előszedte. Itt beszéltél a céltudatosságról, meg arról is, hogy átadod magad Istennek, és hogy ő nagyon jó forgatókönyvíró, egyszerűen zseniális. Nála szerintem nem létezik a világon jobb forgatókönyvíró. Az biztos. És ehhez jönne a kérdésem, hogy akkor mennyire tervezel? Tehát, hogy megvannak a célok, és mennyire tervezed meg az odavezető utat, vagy hagyod magad így úgymond áramlani, és menni arra, amit éppen lehetőségeket hoznak? Ugye én azt gondolom, hogy hogyha a küldetésünket megtaláljuk, akkor nem kell már olyan nagyon erőfeszítettem folyamatosan. Tehát én az, hogy minden nap 10 célt leírni, ezek nálam nem működnek, meg nem is szeretném, hogy ilyen célfétisista legyen. Jó, de tetszik ez a szó. Mert én az életben jól akarok érezni, és nem akarok stresszt tenni magamra. Azt gondolom, hogy mindent megvizsgálom, hogy a küldetésemben élek, hogy amit kaptam Istentől, hogy afelé mozdulok el. Most természetesen ezt, ha nem ugye az életet cselekvő ember díjazza. Én már januárban tudom, hogy fog kinézni az évem. Milyen rendezvények lesznek. Mindig megtenni azt is, hogy mi lesz a szintlépésem, milyen kockázatot vállalok. Tehát ebbe szóval ez egy merész élet, amit én élek, de brutálisan jól érzem benne magam. De a sarokpontok megvannak, tehát tudom, hogy milyen csoport, mikor lépek ki felvidékre például azzal, amit csinálok, milyen eseményeket fogok, és hát ugye mi aktívan dolgozunk, ugye, hiszen ti támogatjátok az én közösségépítésemet is. Tehát én azt gondolom, hogy a céltudatosság nagyon fontos, manélkül ugye elvész az ember, de fontosabb a küldetésedben mozogni, mint a célt. Én nagyon sok céltudatos embert látom, akik egyébként nem boldog. Meg elég a célokat, aztán keresik a következőt, és ezzel megy el az életük. Amúgy meg nem is biztos, hogy élvezték az egészet, mert lehet nem is jó célokat állítottak fel. Tehát ez a küldetés sem megvan, és ez felállítom a mérföldköveket. Tudom mondjuk 5 év múlva, hol akarok lenni, kivé akarok közben válni. Az évnek felállítom azokat a pontjait, tudom, hogy elkérem, különben nem csak még például az évi nagy konferenciámat szeptemberkor, tudom, hát itt valami gond van, akkor hiszen kiestem a lendületből, sőt azt is meg kell nézni, hogy mitől lesz ez az év más. Tehát erre is mindig nagyon törekszem, hogy mi lesz a következő szint. Ha már küldetés, meg küldetéstudat, honnan jön, hogy találhatja meg valaki, vagy mit tudnál neki mondani, hogy hol kezdje el keresni a küldetését, azon kívül, hogy belül, mert hogy nyilván a belső küldetés az belülről jön, de hogy van olyan eszköz, módszer, bármi, amivel ehhez közelebb lehet kerülni? Ugye olyan kevesen birtokolják ezt. Tehát annyit beszélünk róla, ez is kicsit egy ilyen városi legenda szintje lassan ma már, hiszen mindenki erről beszél, könyveket írnak róla, de talán ez a legnehezebb dolog az egész világon, meg egy jó feleséget talán. Az a jó, hogy mind a kettőből csak egyet kell, ugye? Milyen jó, hát? A jó dolgokból, igen, a minőség fontosabb, mint a mennyiség. Igen. És azt gondolom, hogy nagyon nehéz ezt. Amit én észrevettem, hogy a küldetés találja meg az embert. Csak sokan elmennek mellette, nem nyitottak, túlságosan saját magukkal vannak elfogni. Például amikor leveszik magukról a fókuszt. Tehát olyan embernél még nem láttam, hogy a küldetését megtalál volna, aki csak magára koncentrál, hogy lehet nekem jobb, amikor csak mindig folyamatosan én így kommunikál. Akkor valaki már úgy kommunikál, hogy mi,
vagy másokban gondolkozik, ott egyszerűen előbb-utóbb az ilyen ember szinten megtalálja küldetés. Nem van a Bibliában írva, hogy a szőrketőnek megnyittatik. Én ebben nagyon hiszek, hogy valaki vágyik arra, ez a küldetése megfogja őt, tehát csak kell ebben egy nyitottsága a szívban, hogy mert én is ott voltam 44 évesen. Sokan azt mondják, hogy 44 évesen meg már milyen lapot osztanak, nem sokára 50 lesz, örüljön, hogy még él, aztán szépen eltemetik majd. Igen, van, aki azt mondja, hogy aki 35 éves koráig nem csinálja meg, az már... Igen, és én ugye pont ott veszítettem el mindent. Tehát pont ezzel én is ismertem ezeket a mondásokat, és ez ilyen lélektanilag nem volt egy könnyű játszma szembe menni ezekkel a megszokott sémákkal. Én azt gondolom, hogy küldetés megtalálja az embert, hogyha igazán vágyik. Előbb-utóbb bele fogsz ütközni. És ott a kérdés, hogy milyen lelki állapot leszel mentálisan. Ugye talán Churchill mondta, hogy a szerencsét felkészülten kell várni. Tehát nem fog csak úgy a szerencs, azt találja meg, hogy felkészült, és tett érte, hogy a szerencse megtalálja, vagy a küldetés is ilyen, hogy egyszerűen készen kell állni rá. Én azt gondolom. Addig nem fog megjönni. Hát ugye szokták is mondani, hogy a szerencse az a felkészültség és a lehetőség találkozása. Abszolút. Tehát nagyon visszaigazolja az, amit mondtál. Nekem ami eszembe jutott még, hogy mi volt ez a legnagyobb kockázat, amit életedben vállaltál, és azt miért vállaltad be? Az is óriási kockázat feleségül venni egy nőt, hogy vajon kitart-e melletted, milyen anya lesz. Hát ez például egy párválasztás, én meg is értem a fiatalokat, hogy például nem olyan jellemző, és pont én mondom, aki 37 évesen nősült, tehát hogy nem olyan jellemző, hogy most fiatalon köteleződ nekem. Ez például szerintem a világ legnagyobb kockázata. Kiválasztani egy embert, akivel azt mondom, hogy leszeretném én az életemet, akikkel örökséget akarok építeni, szellemi értelemben gyerekeket akarok nevelni. Ez például szerintem a világ egyik legnagyobb kockázat. Szerintem ezért is egyre kevesebben kockáztatnak, de én például mindenkit biztatnék, hogy kockáztassa meg azt, hogy megtalálja a párját, a férjét, a feleségét, egy olyan embert, mert ahogy előbb is beszélgettük, együtt minden jobb. Meg sokkal könnyebb. És szerinted itt ebben mennyi az érzés, mennyi a döntés, tehát hogy mennyi van fejből, mennyi van szívből, mert nyilván hullámhegyek, hullámvölgyek mindig vannak egy kapcsolatban, de hogy mennyi az, ami szívből jön, mennyi az, ami a fejből jön, és azért kérdezem, mert hogy olyan világban élünk, amikor valakinek elromlik a telefonja, és nem számít, hogy mi történik vele, lecseréljük, és tudom, hogy nagyon nehéz párhuzamot állítani így mondjuk egy telefon meg egy párkapcsolat között, de hogy a legtöbbször mégis ez van, hogy a párkapcsolatok, vagy akár házasságok is úgy mennek tönkre, hogy egyszerűen nem működik, jó, kész, arrébb rakjuk, lecseréljük, és akkor majd megyünk a következőhöz. Hogy szerinted ezt hogyan lehet kezelni, vagy hogy lehet ehhez jól hozzáállni, vagy hogy lehet ez másképp hozzáállni? Én azt gondolom, a kulcs, amit a kérdés elején volt, a döntés. Tehát én hozok egy döntést, hogy meg szeretnék változni, szeretnék egy más életet élni, hogy itt van ez a lány, és én eldöntöm, hogy a szeretet is nagyon érdekes. Szerintem a szíve az rángatja az embereket, szerintem ezért van ennyi fájdalom a világban. Ugye a érzelem vezéreltek az emberek nagy része. Pedig ez ugye instabilá teszi őket. Tehát ha az érzelmeimre nem szabad hallgatnom, mert az nem stabil. Az jön, megmegy, ugye ez a Bibliában is, az olyan, mint az ilyen ember, mint amit a tenger hulláma, a szél ide-oda sodorja. Stabilitás a döntéseimben van, és hogy nem rángatnak az érzelmeim meg, amit a szívem diktál, hanem eldöntök valamit, és abban konzekvensen beleállok. Tehát én a feleségemben mindig újra szerelmes leszek, és ez van, hogy egy nap is eldöntöm, hogy vannak nehezebb napjaim, azt gondolom, hogy szeretni fogom ezt a nőt. Én nem engedem, hogy elkezdjek kiábrándulni belőle, mert rájöttem, hogy nem tökéletes, és nincsenek tökéletes emberek, és én se vagyok az. És ezeknek a hibáknak, amit látunk, ennek ellenére én döntést hozok, hogy de hát döntöttem egyszer, hiszen milyen csodálatos ember, és elkezdem meglátni a szép oldalát az embernek, a csodálatosságát, egyszerűen akkor már viszem is afelé magam, hogy a döntésemet újra meg tudom hozni, hogy szeretni volt. Tehát a szeretet az szerintem például döntés, nem érzelmi dolog. Sőt, még a szerelem is tud az lenni. Tehát ilyen napon úgy bárkivel beleszerethetnék hetente. Mert megtetszik, jól beszél, megperdít olyan húrokat a beszélgetésben, nekem tetszik. Hát ez egész a világnak a játéka, meg illúzió. De ha mi döntünk, az ad egyfajta stabilitás, és a szívedet, amikor irányítani tudod meg az érzelmet, azt gondolom, az a legerősebb ember a világon. És én ezt most már gyakorlom, 15 éve lehet ezt csinálni, tud ezt működni, azt gondolom. Igen, bőven túl vagytok azon a bizonyos 7 éven már kétszer is.
Igen, igen. Igen, és itt mondtad, hogy nem, ez nekem nagyon fület szúrt, hogy nem hallgatsz. Ez nagyon tetszett. Nem hallgatsz az érzéseidre, vagy hogy nem hagyod, hogy azok irányítsanak. És mi van az intuícióval, a gut feelinggel, azzal a nagyon erős belső, én számomra az inspiráció szerintem az onnan érkezik, hogy az akkor neked hogy van a te dimenziódban, mátrixodban elmentve? Vagy az micsoda, meg Egyre mikor inkább hallgatsz rá? biztatok vezetőket, hogy hallgassanak az intuícióikra, mert eljönnek egy pontra az emberek, hogy igazából ha arra mernek hallgatni, akkor lesznek a legnagyobb hatással a világra. Volt nekem is olyan dolog ebben a 6 évben, hogy el akartam nyomni magamban, pedig éreztem, hogy már rég változtatni kellene. Úgyhogy, és akkor váltottam, bejött. Tehát én azt gondolom, az intuíció az egyik legnagyobb fegyver az eszköztárába egy vezetőnek, egy embernek, hogyha már van azon a szinten, hogy ők nem becsapják az megérzései, hanem ugye az érettség egy olyan szintén van, annyi élettapasztalata van már, hogy az intuíció segít. És vezetőket már nagyon biztatok gyakorlatban is, együtt dolgozásban, hogy hallgassanak az intuícióikra, abszolút a megérzéseikre, hiszen pont ez az, ami megkülönbözteti őket azoktól, akiket vezet, és a vezetőtől is ezt várják a követői, hiszen tőle ez különleges. Meg ettől meg pont olyan döntéseket, amit 100-ból csak egyedül ő hoz meg. Igen, mert szerintem ez egy nagyon félelmetes dolog is. Csak így a saját életemre most így visszagondoltam, hogy jött egy intuíció, hogy ez egy igen, valóságban semmi nem igazolta, hogy ez valójában egy jó döntés lenne, hanem egyszerűen ott volt az intuíció, hogy de ennek jónak kell lenni, és úgy döntöttem, és eltelt pár hónap, és áldás volt, hogy ezt megmertem hozni ezt a döntést, hogy először az intuíció jön meg, és utána jelenik meg ugye itt ebben a valóság nevezetű 3D térben, vagy azért egyből elkezdi keresni az ember ennek a kivetüléseit, vagy ez hogy van? Még egyet azért, mielőtt válaszolnál, egy kiegészíteném kicsit a kérdést, mert hogy nekem az jutott eszembe, hogy az elején, amikor valaki elkezd egy utazást, vagy legalábbis én így voltam vele, nagyon nehéz volt a gondolataimat megkülönböztetni az érzéseimtől, sőt, hát mondjuk úgy, hogy nem is tudtam őket megkülönböztetni, azt gondoltam, hogy ez egy érzés, de aztán valójában ez gondolat, szerintem a legjobb példája az hogy érzed magad jól. Hogy lehet az elején valakinek megkülönböztetni a gondolatot az érzéstől, meg elkezdeni hallgatni az intuíciójára? Hát én rögtön az jutott eszembe, hogy van azért egy felsőbb elme, én ebben mélyen hiszek, egy felsőbb szellemiség, akihez miért ne fordulhatnánk mi ugyanúgy, mint ahogy azok a nagy tanítók is, hiszen valahonnan ők ismerítik, úgy születtek, hogy a fejükben ez benne volt, Tony Robbins, senkinek ez a tudás, vagy ez a erőhatalom, valahonnan ők is veszik, és ha elkezdünk arra koncentrálni, hogy honnan ők szerzik a tudást, miért ne fordulhatnánk mi is oda ahhoz a sokkal magasabb szellemi léthez, aki ezt az egészet én hitem szerint megálmodta, megteremtette, előhívta a szavával. Hát azt gondolom, ez egy megrendítő erejű dolog tud lenni egy emberet. Innentől kezdve bármit elérhet egy ember valóban, amit szeretne, és hát igazából én abban hiszek, és ez nagyon gyakran ebben a 6 évben, hogy volt olyan dolog, tehát szinte mindig úgy dolog, tehát neked meg kell látni, amit még más nem lát. És ez lesz egy fantasztikus dolog, akkor megálmodsz valamit, és aztán látod működni a valóságban, de ugye a szellemi világ, én azt gondolom, sokkal hatalmasabb, mint a materiális világ. Ezért minden dolog, most ha csak oda nézek, egy Apple laptop van, előttem ez is Steve Jobsnak a fejébe volt benne, és ma meg már ő nem is él, és napi szinten használjuk, és megváltoztatta a történelmet, az a gondolat, ami az ő fejében ott volt. Abszolút, egyébként szerintem ez egy nagyon jó példa a Nokia, meg az Apple, hogy még annó a Nokia volt, ez egy uralkodó szinte a piacon a mobiltelefonnal, és egy teljesen más koncepció volt, és hogy Steve Jobsnak volt egy olyan nagyon erőteljes víziója, és tényleg úgy változtatta meg tulajdonképpen a mobiltelefonoknak a piacát, hogy ez valami hihetetlen. Ha nagyon sok mindenről beszéltünk, és azért már eléggé betekintést mutattál nekünk így az életedbe. Ha visszamehetnél, és tanácsot adhatnál a 30 évvel ezelőtti vállalkozói énednek, akkor mi lenne az? Hosszú távra tervezni, generációkra.
Tehát nem egy évre vagy, hogy a riói nyaralás legyen, meg Tájföldön hány hetet töltök, hanem generációkra előre építeni vállalkozást és tervezni. Csak ezt adnám, hogy mélyen, hosszú távban gondolkodjak. A munkát ugyanúgy el kell végezni. Csak nem mindegy, hogy mi van a fejemben a vállalkozásomban, hogy csak jól akarok belőle élni, vagy a világot megváltoztatni, meg generáció gondolat. Tehát sokkal hosszabb távon gondolkodnék. Tehát ahogy most kezdtem 44 évesen, úgy gondolkoznék 18 évesen is, mint vállalkozó. Az lett volna az igazi rock and roll. Hát ez így történt. Hát nyilván a tapasztalatait hozták azt, hogy ide jutottál, és ide lyukadtál ki, hogy ez az a kulcs tulajdonképpen. Mi az egy dolog, ami ma a legnagyobb hiánycikk a világban? Könnyű rá a válasz, mert ezt nagyjából 6-8 hónapja, 10 hónapja fogalmaztam, meg a remény. Én azt gondolom, hogy ez egy olyan mély hiánycikk ma. A remény, és igazából fiamnak szoktam mondani, mi a reménykereskedői vagyunk, bárhova megyünk egy nagy vállalathoz, ott ugyanúgy emberek és lelkek vannak, és a legnagyobb vezető is sokszor elkezd reménytelenné válni a mai gyorsan változó világban, nem beszélve az emberekről, akik meg ki vannak téve a világ szeszélyének, és úgy érzik, hogy nincs irányítás a kezükben. Én azt gondolom, hogy a reményt elvinni ma az embereknek egy vállalathoz, hogy lesz egy jó évük, hogy generációkra tudják a szalatot építeni, hogy az embereknek lehet egy jobb életük. Azt gondolom, aki reményt tud adni az embereknek, ő neki van a legnagyobb hatalom a kezébe. Mert ez a legnagyobb hiányzik ma, úgy gondolom, a világban. Én szerintem. És bocsi, csak sose felejtem el, nagyon sokáig nem tartottam ezt az évtervezést egy jó dolognak, aztán elmentem Zolinak a tréningjére, és hogy ugye az a szlogen, hogy ez lesz eddigi életed legszebb éve, és ez azóta, ez azt hiszem 4 vagy 5 éve csinálom ezt, és minden évben ez a tervezés, hogy ez lesz az eddigi életem legszebb éve, és hogy ez az elmúlt 5 évemet ezt tehát érzem azt, hogy ez a gondolat miatt sokkal csodásabb minden évem, évről évre, mint amit én először mertem volna gondolni, és hogy ezért nagyon hálás vagyok ezért a gondolatért, amit... Én köszönöm, és most a legutóbbi évben együtt ti közvetítettétek ki ugye a nagyvilágban, és ugye a közösségemnek, és megmondom ebben a mondatban is mennyi remény van, nem? Tele van reménnyel. És ez, ha te van egy ember reménnyel, az megállíthatatlan. De ha ezt ellopják tőle, akkor viszont semmilyen nem marad. Valójában meg a kulcs, véleményem szerint az meg ott van belül. Abszolút. És az, hogy merre tartok, hogy tudom, hogy hova tartok, és hogyha bennem van, akkor az enyém, ahogy te is mondtad, ezt nem tudja elvenni igazából senki. Tudom, hogy sokat olvasol. Igen. Szerinted melyik az a könyv, amit mindenkinek el kellene olvasnia, és miért? Hát szerintem nem okozok nagy meglepetés, a Biblia lesz a válasz. Például cégeknél is, ugye IT cégeknél is nagy amerikai multikkal dolgozom, mindig kéne jelenteni a világ legjobb vezetési kézikönyvát, akkor érdemes lenne fellapozni, hiszen 2000 éve működik, mai napig hatáson több milliárd ember élt, úgyhogy a vezetőt 2000 éve nem látták, úgyhogy én azt mondom, hogy a Biblia az egy tök izgalmas, kincses tára az emberi létek, és bármit tanulok például, és ezt nem tudom visszavezetni bibliai alapelvre, vagy nem látom, hogy ez a Szentírásban ott van, igazából nem tartom már olyan értékesnek, és azt így ki is teszem az életemből. És ez tök mint, hogy most szervezetfejlesztésen tanulom, vagy egy Tony Robbins, de ha be tudom építeni a bibliai értékrendbe, akkor tök jó, és akkor elveszem, hiszen ezt tudom is akkor már tanítani. Úgyhogy ezért gondolom a Bibliát. Aztán szoktam mondani, hogy a Biblia után a másik legnagyobb hatású könyv az életemre, az Napóleon Hill Gondolkodj és gazdagodj könyve volt, ami szinte mélyen ott van elrejtve benne nagyon sok titok, amire szükség van egy embernek ahhoz, hogy ki éljen egy valóban gazdag életet, és nem csak anyagilag. Igen, ez talán a bőség írja le ezt nagyon jól, hogy szeretetben, egészségben, tehát hogy a bőség az messze nem csak az anyagi dologról szól szerintem, és nagyon... Igen, hát van pont ezért, és nagyon sokszor hallom azt, hogy emberek keverik egyébként a bőséget a gazdagsággal, meg hogy a gazdagság akkor az csak pénzügyi, meg... Ha csak pénzed van, akkor te vagy a legszegényebb az egész földön. Hát meg nézzük meg azt egyébként, hogy bárkinek, aki ott volt a halálos ágyán, mindig a kapcsolatait
mondja. Nem azt, hogy bárcsak lett volna 10 millió forinttal, vagy 10 millió, vagy 10 milliárd dollárral több a számlámon, mert hogy akkor most mennyiben boldogabb lennék. Nem, a minőségi kapcsolatok, azok az élmények egyébként, amiket a hétköznapokban lehet szerezni. És hát élményeket meg azért többségében azért mégiscsak kapcsolatok által, meg emberek által szerzünk, mert hát nem tudom, ha magamból indulok ki, akkor mondjuk meg lehet nézni egy naplementét, egyedül is meg tudom, persze annak is megvan a szépsége, de tudom, hogy amikor ott van valaki, akit szeretek mellettem, akkor annak a naplementének az értéken felbecsülhetetlen mértékűre nő. Az egy olyan pillanat lesz, és az a szépség ennek az egésznek, hogy én például akár minden este meg tudok nézni egy naplementét, és pontosan ugyanannyival többet ad nekem. Igen, ez a minek elérni eredményeket, ha nincs kivel megosztani. Igen, nekem is van egy ilyen mondás. Csak egy egyszerű szó, hogy ilyen belső kétszintes lakásban, és nagyon sokszor, amikor felmegyek a tetőtérbe, ugye körbe jár a nap, és ugye a másik oldalon megy le a nap, a család meg van a nappaliba, akik mondjuk a holdat látják, és van ilyen mostanában nagyon szép ilyen gyönyörű naplementék vannak, szél és vörös az ég, és ösztönösen mindig lekiáltok, gyertek fel, ezt látnatok kell, olyan szép. Nem az, hogy ott gyönyörködök, nagyon aztán nem megyek és meg se szólok, hanem egyből lekiabálok, és hát van, amikor olyan kedvük van, akkor jó apa, majd megnézve, amikor meg rohannak fel lelkesen, hogy ők is lássák, és tényleg ez is sokkal jobb érzés, hogy ők is látják, amit én. Hát igen, mert úgy vagyunk, társas lények vagyunk, tehát hogy nagyon fontosak az emberi kapcsolatok, és fontos magunkkal is jóban lenni, nagyon-nagyon fontos, de az nem elégséges szerintem az élethez, hogy magunkkal jóban vagyunk, hanem kellenek körénk azok az emberek, azok a kapcsolódások, amiket beszélgetések, élmények, pillanatok, amit meg tudunk együtt osztani, és együtt meg tudunk élni. Szerintem ez egy nagyon, nagyon más dimenzióban van, mint én sajnos látom, hogy most jelenleg a világban hogy próbálják ezt a sikerhajszálszást, pedig az élmény és a kapcsolatoknak a minősége az sokkal fontosabb. Pont erről jut egyébként eszembe, hogy csak valójában ameddig nem vagyok jóban magammal, meg nincsen önismeretem, addig vajon tudok úgy kapcsolódni másokhoz, hogy tényleg az egy belülről jövő történet? Fel tudom ismerni másokban valójában azt az értéket? Ugye szokták mondani, annyi szeretetet tudok adni valakinek, mint amennyit képes vagyok saját magamnak adni, illetve amennyit képes vagyok én magam is befogadni. Tehát olyan nincs, hogy saját magamat nem szeretem, de közben meg azt mondom, hogy másokat szeretek. Ez nem működik egyik a másik nélkül. És csak azért jutott erről eszembe, mert hogy Zoli, amikor arról beszéltél az előbb, hogy volt ez a válságidőszak az életedben, és hogy megjött a saját magadba vetett hited, hát tulajdonképpen azok a kapcsolatok, amik azóta köttettek, én úgy tudom, hogy sokkal erősebbek, mint amik előtte voltak az életedben jelen. Nem? Abszolút, abszolút. Egyetlen egy barátom maradt meg a múltamból, egy gyerekkori barátok, egy 14-es koromba kerültünk az iskolapadba egymás mellé, de ma például több száz fős termeg, szoktam, ez ki az, aki ismert engem 2017 előtt, és talán egy-két ember. De van, tehát ezt az egészet újra építettem az embereket magam, egy új világot teremtettem. És természetesen a legfontosabbak az emberek, akik beérkeztek ebbe az új világba. Hát teljesen más értékrendben éled az életet, hogy is tudnál ugyanazokkal az emberekkel kapcsolódni. Tehát, hogy szerintem a régi énemhez, akik a régi Ács-Zolival kötöttek szövetséget. Hát igen, azért érdekes lenne egyébként a 10 évvel ezelőtti énünkkel leülni, beszélgetni egyet egy kávé mellett. Igen. Hát ez egy nagyon... lehet adnák maguk. Igen, de hogy ezt meg is lehet fordítani, nem Geri? Mit üzensz a 10 év múlvai énednek? Majdnem mondtam, hogy olyat, ami nem szalonképes így rádióadásba, de talán az, hogy ne roncsd el. Ezt kicsit másképp mondtam volna, így egy sör mellett beszélgetünk, hogy időnként szoktunk. Ne roncsd el. Mert annyira jó lesz, hogy hülyeség lenne. Zoli, én nagyon szeretném megköszönni neked, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és itt voltál velünk, és te voltál az első vendégünk. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál, itt a Mindset Podcastben, és hát Gerivel a következő adásban még nem áruljuk el, hogy kivel fogunk beszélgetni, de ugyanúgy izgalmas beszélgetés lesz az is. Vigyázzatok magatokra. Sziasztok! Sziasztok!